jelentek el, és a Tirik Magyar Történelmi Egyesület nevében, és most a Deák István tanárról azt mutatom be, aki a magyar őstörténetről egy csodálatos új 2013 óta mondott elméletet szokja elmondani nekünk. Parancsolj! Köszönöm szépen a szót és a meghívást. A előadás 2026. május 21-én hangzik el az Aranytíz Művelődési Házban. Köszönöm még egyszer a lehetőséget. 2013-ban tudtam először összefoglalni azt, amit azóta megerősítve érzek, most már az archeogenetika oldaláról is, és mielőtt a további részleteket mondanék, szeretném ezt röviden összefoglalni, hogy hogyan látom a magyar őstörténetnek az alapvonásait. A magyarok az örmény felföld, röviden úgy fogom mondani, úgy hivatkozom rá, hogy a felföld területéről származnak. Kapcsolatban voltak dél felé a sémi nyelvekkel, észak felé az úgynevezett indoárja nyelvekkel és sok egyéb nyelvvel, és ők voltak, mi voltunk középen. Ez a társaság, ez a továbbiakban 2 részre oszlott, volt egy nagy, tömeges, masszív felvándorlás Európába. Európának a törzsét alkotta ez a társaság a nyelvével együtt, amelyik az örmény felföldről jött, legnagyobb részben, mint földműves. A másik ága a magyaroknak az örmény felföldről kelet felé tartott, és itt az úgynevezett Oxus kultúra az Amudarja térségében és a Kopetdag előterében volt az a terület, amivel először az úgynevezett indoárja népcsoport megütközött. És ebből a hosszú küzdelemből emelkedett föl egy olyan társaság, amit nomádnak, szkítának neveznek, és ezek a szkíták már ezen az úgynevezett Kaszpi kapun érkeztek ebbe a térségbe. Itt Hunor és Magor története beszél egy elválásról. És volt egy ága a szkítáknak, Vekerzuk kultúra tartozik ide, amelyik a Kárpát-medencébe jött, és volt egy, amelyik egészen keletre jutott, és névváltással egy idő után ezeket hunnak nevezték. Ez többször bekövetkezik a népek életében. Szerencsére a krónikáink leírják ezt. Leírják azt, hogy a mi őseink azok, hát először ugye Nimród, valahol itt a felföld térségében, a következő az a szkíta és a hun, és ezeknek az úgynevezett keleti szkítáknak a továbbiakban 4 hulláma jött a Kárpát-medencébe. Az a meggyőződésem, is fogom alátámasztani érvekkel, mind a 4 magyarul beszélt. Attila népe, az úgynevezett európai hunok, Baján népe, ez a különleges társaság, a griffes indások és Árpád népe. Ezt az utóbbi, a harmadik bevándorlást, ezt nem, azt mondják, hogy lehet, hogy ez nem volt annyira hangsúlyos, de én azt gondolom, hogy több hullámban érkeztek, és volt egy ilyen harmadik is. Hát röviden dióhéjban úgy tudom ezt összefoglalni, hogyha Mejótiszhoz képzeljük az órának a kellős közepét, ami az óra az azért kapja ezt a forgásra utaló nevet, ami örvényben is benne van, meg más egyebekbe, mert hogy forog, tehát ez a közép, és akkor 6 órától indulunk, és 9 óráig jönnek föl ez az öm. Itt, akik ülünk, nagyrészt feltehetőleg ezeknek a derék földműveseknek vagyunk az utódai, és a másik társaság az, ugye kis kitérőt most nem részletezem, de utána innen ment 12 órához, és onnan elment keletre, akkor ez 3 órának felel meg, és onnan jöttek át 6 órához a pusztán. A pusztai népekről sok szó van, nagyon alaposan igyekeznek megismerni őket, de azt gondolom, hogy létszám tekintetében messze a medencének az eseményei fontosabbak a számunkra. Most előadásomnak abban a részében, amit hát meg tudtam így csinálni, azt olvasni fogom, ez gyorsabb és gondolom, hogy összeszedettebb, mint amikor rögtönzök, és elsőnek arra szeretnék kitérni,
hogy hol áll ma az őstörténet kutatás. Mit mondanak azok az emberek, akik napi 8 órában ezt a kérdést igyekeznek föltárni. Bevezető rész, őstörténet. Ahogy visszafelé megyünk az időben, az írott források száma egyre csökken. Egy közösség őstörténete abban az időben kezdődik, amikor a rávonatkozó írások önmagukban már az alapkérdésekben sem adnak elegendően teljes képet. A magyarok esetében ez az árpádi bejövetel előtti időszak. Az őstörténet 5 adatforrása olyan, mint az ember 5 érzékszerve. Az 5 adatforrás, az öröklődéstan, alkattan, nyelv, tárgyi és szellemi hagyaték. Öröklődéstan, ugye a génjei az embernek, az alkattan, itt a fej a leginkább meghatározó az ember esetében, a nyelve, a írott források, amiket rávonatkozóan ismerünk, a régészeti hagyaték, ezek mind együttesen adnak képet az őstörténetben. Az őstörténet ilyen szempontból, mint egy kocka, ami itt van az asztalon. És mivel 6 oldala van a kockának, az egyiken áll, maradt 5 oldal. Mind az 5-öt ki tudjuk nyitni. És mind az 5-ben ugyanazt kell látnunk. Nem lehet olyan őstörténet, hogy nyelvileg igen, amúgy meg nem. Minden szempontból ennek ugyanazt kell mondani. Természetes az, hogy nem lesz ugyanolyan élességű a kép. Azért, mert az egyik esetben ez az adatforrás, a másikban pedig az tud jobban eligazítani, hiszen pont ezért őstörténet. És nagyon fontos az, hogy egy régész az nem őstörténész, egy genetikus sem őstörténész. Lehet, hogy tovább képzi magát, és a szűkebb szakmáján kívül más módszereket is igyekszik megtanulni, és levon következtetéseket, de a következtetéseknek minden szempontból meg kell állniuk a helyüket. Mivel az adatforrások egyazon közösségre vonatkoznak, ugyanazt kell, hogy lássuk, a részletek, bár részletességük, ahogy mondtam, egyes kérdésekben változó szokott lenni. Ez a részletesség, egy pixeles kép, így mondják ma fiatalok, ez meg már elég jó. Tehát például az alkattan az elég jól eddig is bizonyította azt, hogy a Kárpát-medencébe a közel-keletről jöttek emberek tömegével. Ez eddig is, nekem meggyőződésem, hogy ez tudható volt. A genetika most már úgy bizonyította, hogy ezen vita nincsen. Tehát az az elmélet, hogy a Kárpát-medencében jött létre a magyarság, ez nem tartható fönn, ez nekünk egy kicsit úgy érzem, hogy beragadt, mert van egy trianoni fájdalmunk. De nagyon régóta itt vagyunk, ezt én is vallom, és még azt is, amire nem tértem ki az imént, hogy aki itt előttünk voltak, azok is magyarul beszéltek annak egy ősi változatát, ami északon egy befagyott, különleges társaság, az úgynevezett finnféle nyelvek formájában maradt fenn. A adatforrásokkal kapcsolatban fogok most sorra venni dolgokat. Öröklődéstan, alkattan. Egyazon valóságot vizsgál, mivel az ember külleme nagyrészt öröklött, és ezt génjei határozzák meg. Mivel azonban az alkatot az emberi géneknek csak töredéke határozza meg, a teljes génállományt vizsgálni képes öröklődéstan annál sokkal életesebb képet ad. Például a történeti öröklődéstan megjelenése előtt is ismert volt, hogy sem Attila, sem Baján, sem a griffesindások, sem Árpád népe nem befolyásolta számottevően az alkattan tekintetében a földműves alapnépet, amely régóta itt élt. Nem befolyásolta, mert a cseppeket elnyelte a tenger. Azt is tudni lehetett, hogy a medence tágabb térsége jellegzetesen kerekfejű emberek hazája. Ez egy nagy rejtélye az evolúciónak is, mert jelenkor előtt nem találnak ilyeneket. Meggyőződésem, hogy az örmény felföldről származik ez a különlegesség, az úgynevezett brachikefál,
jobb úgy mondani, nem rövidfejű, hanem kerekfejű ember, és a magyarokra, de nem csak ránk, mert ugye látjuk, hogy itt délfelé, például az albánoknál is ez ugyanígy megvan, és a tágabb környezetünkben jelentkezik, de Európa ősi peremén nem. Ott hosszú fejű emberek vannak, és régen csak ilyen volt Európában, tehát ezek az emberek jöttek. És a következő, a brachykefáliáról, rövid fejűségről mondják, hogy csak a holocén korszakban jelent meg különböző emberi népességekben. Nyelvészek. Következő. Ugye itt ezt mutatom, hogy régebben is volt már ilyen feltételezés, hogy ez az örmény felföld térségéből jött, bár nem tudom, hogy ezt honnan gondolják eredeztetni ezt a nyilat. Én azt gondolom, hogy ez itt jött létre, és esetleg India felé is volt ennek leágazása, ahogy ezt a alkattan mutatja is. Nyelvészek helyesen állapították meg, hogy a magyar nyelv legközelebbi mai rokonai a finnféle nyelvek. De ezzel nincsen vége egy őstörténetnek. Mert mára a magyar nyelvterület ugyanúgy elszigetelődött a finnféle nyelvtömbtől, itt lehet látni, és itt vagyunk mi, mint a bráhui nevezetű dravida nyelv a többi dravidától. A szófejlődés során hivatkozott hangmegfelelések azonban nem csak magyar és finnféle viszonylatban léteznek, hanem legalábbis a Szahara és a Szaján között. Általában, feltételezem, hogy általában nyelvek között. A BPFV egy csoportot alkot, KGH, ez egy másik csoport. Az S és mindenféle rokon hangjai, Z, aztán a T a D-vel. Nem szerepel itt, de állítom azt, hogy az M és az N is ilyen, ezek úgynevezett nazálisok, orrhangok, és az RL is. Ez gyerekeknél is látjuk, hogy van, aki nehezen tanulja meg a R betűt, és L-t mond helyette. Tehát léteznek ezek a hangmegfelelések más nyelvekben is, és elfogadom azt, és valószínűsíti a általam képviselt időrend is, hogy a finnben a legszabályosabb, mert az őrizte meg legjobban a környezetünkben a eredeti nyelvet. Következő. A ezrével potyognak ki a szótárakból erre a példák. Vegyük például a Buranunna, Purattu, Eufrates neveket, a B, P és F hangokat látjuk itt változni, és ez dokumentált. Ezek leírt dolgok, nem lehet rajta vitatkozni, hogy ez más nyelvekben is érvényesül ez a hangfejlődés. Igaz, hogy a bráhuihoz legjobban a többi dravida nyelv hasonlít, a magyarhoz meg a finnfélék. És a hangmegfelelések is a finnben a legszabályosabbak, mert azok voltak földrajzilag a közelében. Tárgyi hagyaték. Pár mondat róla. Ezzel a régészek foglalkoznak. A tudományák fő megállapítása az, hogy Árpád népe a bejövetel előtt valahol a Volga és az Ob folyók között élt. Igaz, ennyit már Anonymus is tudott. A visszatekintő módszer viszont szükségszerűen váltókhoz ér, és kisikolhat. Lehetséges az, hogy ezen a pusztán, itt most mutatom a térképen, idáig eljutunk, és a mai genetikával foglalkozó szakember azt mondja, hogy hát itt volt egy régen itt élő pusztai nép, és jöttek a hunok. És rajta áll az, hogy merre folytatja az őstörténetet. Folytathatná a krónikáink szerint is, mert erről a területről tudjuk, hogy tovább vezetett az út ide, hiszen a hunok innen jöttek. És azt is lehet tudni, hogy a hunok pedig egy úgynevezett B-mag felülrétegzést kaptak, tehát ebből a térségből jöttek ide emberek. És ez a B-mag, ez pedig jelentős részben erről a vidékről jött, tehát megvan az a folytonosság, amit említettem genetikailag is. De lehet azt mondani valóban, hogy mivel itt éltek obi-ugorok, mansi társaság, ha a váltót valaki úgy akarja állítani, akkor mondhatja azt, hogy Árpád népe mansi volt, mert
ezek a hunok, ezek mindenütt kevesebben voltak, mint azok, akiket hát meghódítottak, betagoltak, szövetségi rendszerükbe befogadtak. És ez a jelenlegi állás, hogy eljutottak az Urálhoz, sok ember erre föllélegzett, hogy akkor jó, végre. Megvan az Urál, és ebbe kapaszkodnak, holott a valóság az nem ez. Tehát hunokkal kapcsolatban visszatekintő módszer szükségszerűen váltókhoz ér és kisikolhat. Az önazonosság hordozó mag helyett alávetett népet tanulmányoz. A régészet önmagában választhat az obiak felé ezen a területen, vagy a hunok felé követi a szálat. A régészet a szívós hun hagyomány ismeretében nem állt érdekükben az, hogy a hunokkal azonosítsák magukat rokonság tekintetében Árpádék. Mégis megtették. Szabados úr nagyon szépen mondja, hogy ezt annak ellenére tették meg, hogy ez jó lett volna nekik, azért vállalták, mert feltehetőleg ők így gondolták. Akkor ezt a vonalat is legalábbis ugyanolyan egyenértékűen kellene logikai úton követni, mint azt, hogy megérkeztünk az Urálhoz, és vége a magyar őstörténetnek. A következő. Tehát a régészet a szívós hun hagyomány ismeretében már nem választhat. Kelet felé tartva át kell kelnie az Obon, és mindjárt ott vannak a hunok. Jelenleg az Ob, az a határ, odáig már el lehet menni, tovább nem. Itt a Kalickának a széle. Át kell kelni az Obon, és meg lesz a hun hagyomány, és meg lesz, hogy a Szajánból a szrocki kultúra, a besenyők itt innentől kezdve végig. Valóban jött egy keleti nyomás, és nem is egy besenyő harc lehetett, azt gondolom. Következő. Ne csak erről beszéljünk, nézzük a kezdeteket, mert ez választ ad arra, hogy honnan van ez a finnféle nyelvrokonság. Sajnovics nem gondolt arra, hogy amikor ide északra, Vardő szigetére elment, hogy akkor valóban találkozott embereknek a nyelvével, hasonlít a magyarra. És azok a nyelvek, azok amikor itt a Kárpát-medencében volt olyan éghajlat, mint most ott van, akkor beszélték azt itt. László Gyula sokat foglalkozott a szvidéri kultúrával. Hát ez a kultúra, ez itt föl van rajzolva, ez a Kárpátoknak az északi előterében van. És onnan ugye, leírják a szakirodalom, hogy hát állandó észak-kelet felé tartó mozgás van, de ők előttük nem igen volt ott más, mert itt a jég volt, mert borzalmasan hideg. Tehát miután ez a jégtakaró ment össze, hát látjuk, egész Finnország az szinte jég alatt volt, akkor tudtak ezek az emberek itt először megjelenni. Tehát kevesebb figyelmet kaptak eddig azok a kultúrák, amelyek a medencétől távolodóban lévő finnféle nyelvekhez társíthatók. Ilyen a László Gyula által fontosnak felismert szvidéri, amely a mai finn területekig bocsájtotta ki a néprajokat. Utóda a janyiszlavicei kultúra, amely a mai Lengyelország területén csak Krisztus előtt 3000 körül szűnt meg. Ez egy vadászgyűjtögető kultúra volt. És lassacskán csökkent a területe, aztán végül elfogyott. Nem írtották ki szerencsére ezeket az embereket, hanem lassan beolvadtak a földműves többségbe, akik pedig ide betelepedtek, de már később. Hát itt a finn rokonság. Kalevi Víg csapata szerint a finnféle nyelvek visszaszorulása a Kárpátok peremétől jól adatolt. Hozzáteszem azt, hogy Krisztus előtt 7300-ban találtak Kertész úr régész, Jászságban, azt hiszem Jászteleken egy rúdsátort. Annak a nyomait nagyon szépen kimutatta. Hát le is rajzolták a rúdsátort. A Rovanieminek a honlapjára valaki fölmegy, ugyanolyan rúdsátort állítanak ki, mint az ősi lap sátor. Hát ezek régészetileg is összekapcsolódnak, nyelvileg is összekapcsolódnak. Azt gondolom, hogy a lappoknak a különleges rövidfejűsége azzal magyarázható, hogy a örmény felföldről, meg a földművelés előtt volt egy olyan társaság, amelyik a Kárpát-medencén keresztül tartott észak felé, és így került egészen a jeges óceánnak a partjára egy embertanilag egészen különleges társaság. Most ez persze a fejformára igaz, a teljes genomra azért nem. A következő
az általánosan elfogadottan írott szellemi hagyaték ismerői a történészek. Legfőbb megállapításuk a nyomasztó forráshiány. Mende Balázs Gusztáv, átvéve a hivatalos közvélekedést, tömören így fogalmaz. Történeti forrásokkal a 7. század elé nem tudunk bemenni. Onnan indul a magyar őstörténet írott források tekintetében. Nos, akik ezt vallják, Krisztus előtt 700-nál tovább nem látnak. Jelenleg ugye, itt áll meg a magyar őstörténet. Tehát akkor az nem írott forrás, amíg krónikákkal rendelkezünk? Szkíta és hun eredettel, Nimróddal? Az mi? Az is hagyomány, de azon kívül föl fogok sorolni 700 előtt 4 darab forrást, ami a medencében lévő nyelvvel kapcsolatos. Nem tudok válaszolni most arra, hogy ezeket a forrásokat történészeink miért nem emlegetik, hiszen történeti források, mégpedig megbízhatónak ismert történetíróktól. Tehát annak ellenére, hogy krónikáinkban az áll, hogy őseink közé tartoznak a puszta egykori urai, a szkíták és a hunok. Ezzel kapcsolatban meg kellene lepődni az illeszkedésen. Ahogy a keleti pusztákon a szkíták uralma véget ér, szinte azonnal megkezdődik a hunoké. Furcsa szerencséjük volt, ha csak úgy összeollózták ezeket az adatokat. Miért? Hogy lehet, hogy időbe pont kijön, amit ugye vakon válogattak állítólag másoktól? A medence nyelve pedig Krisztus után 359-től a történeti források szerint is magyarnak mutatkozik, de erről majd később. Őstörténeti előadókról fogok beszélni. Napjaink 3. Őstörténeti témában szerintem legismertebb előadója névsor szerint Mende Balázs Gusztáv, Török Tibor és Türk Attila. Itt van Török Tibor úr, ezen az oldalon, másik oldalon Türk Attila úr. Az első 2 személy a történeti öröklődéstan tudósa, Türk Attila pedig régész. Saját szakterületükön mindhárman komoly eredményeket tettek le a nemzet asztalára. Nemzetünk egy tagjaként fejet hajtok, sőt mélyen meghajlok mindhármuk munkássága előtt. Őstörténeti állításaikkal azonban vitában állok. Előadásom erről szól. A következtetések, amiket vallanak, nem következnek azokból a szakadatokból, amelyeket a saját tudományterületükön megállapítottak. Egyikük sem mondható hivatásos őstörténésznek, erről később beszélek, tehát azt gondolom, hogy az ő munkájuknak ez egy nagyon széli része, amit azért mégis az interjúkban elmondanak, elejtenek. Tehát a 3 kutató lényegében azonos. Őstörténetet sugall vagy állít. Ez itt Türk Attilának a képe, de nem nagyon különbözik. Török Tibor a Mezovszkaja kultúrának tulajdonít nagy szerepet. Mende Balázs úr nem nyilatkozott meg tér és idő szempontjából egyszer sem, de azt állítja ő is, hogy hát valahol az Urál. Lényegében az, amit még önök is tanultak az iskolában. Valahol a Volga és Ob folyók között ismerhető fel először az a közösség, amely a magyar nyelvet először beszélte, és amelyből Árpád népe létrejött, és ez a nép a 800-as években felkerekedett a fent említett térségből, bejött a medencébe, ott pedig 10%-os kisebbségként 160 éven belül átadta nyelvét a földműves többségnek. Ezt az elméletet finnugor elméletnek nevezem. A lényegében azonos őstörténetet elénk táró kutatók rangos, egymástól független, némely esetben versengő intézményekben munkálkodnak, az ELTÉN, Pázmány Péter Katolikus Egyetemen, Szegedi Tudományegyetemen tudományos címek birtokosai, szerepelnek a nyilvánosság előtt. A tankönyvírók igazodnak, és igazodni fognak hozzájuk, mint olyanokhoz, akik lényegében megerősítették a finnugor elméletet, ez Török Tibornak volt egy mondása. Egy mai lelkiismeretes történelemtanár nagyjából ugyanazt tanítja, amit korábban. Nincs itt, kérem, semmi látnivaló, lehet hazamenni. De kérem, ne tegyék, még van egy órám.
Dávidnak, amikor Góliát ellen a legenda szerint kiállt, volt 5 darab köve. Én 5 dologról fogok szólni, de nagyon világossá akarom tenni, hogy nem embereket akarok dobálni. Én egy őstörténeti elmélettel fogok vitázni, és annak az elméletnek a homlokán szeretném elhelyezni ezt az 5 darab követ. Ezek a kövek itt a Zürichi Magyar Történelmi Egyesület előadásán el fognak indulni, és én azt gondolom, hogy célba is érnek, és nem lehet azt mondani, hogy nincsenek. Várom a válaszát az úgynevezett hivatalos oldal képviselőinek. Válaszoljanak erre az 5 állításra, amelyeket kibontok részletesen. Az imént használt őstörténeti előadó cím vagy tevékenység nem azonos az őstörténésszel és annak munkájával. Az őstörténész olyan, mint az AI. Ez még nem volt AI, már akkor is így dolgoztak az őstörténészek, de most ezt a fiatalok jól értik. Az AI, Artificial Intelligence. Mesterséges intelligencia betáplálja agyába az összes elérhető adatforrás adatait. Addig keresi a megfelelő illeszkedést, míg ellentmondásmentes egységet alkot. Végül pedig tér- és időbeli rendszert állít fel. Ezzel jön létre az elmélet, amit meg lehet vitatni. A finnugor elmélet hívei között nincsen sem őstörténész, sem tér- és időbeli rendszer. Nem létezik ilyen. Nem írják le pontosan, hogy ekkor itt voltunk, akkor ott voltunk, ez történt, itt volt a nyelvcsere. Homályos utalások vannak. Ügyes húzás, mert így nincs kivel s mivel vitatkozni. Nincs kivel. Mert annak ellenére, hogy például a Magyarságkutató Intézet küldetés nyilatkozatának első sorában a honfoglalás előtti magyar a magyarság őstörténetének interdisziplináris kutatása szerepel, ez pedig őstörténész feladat, rálátással az 5 adatforrás mindegyikére. Isten segítse az intézet munkáját, megmaradását, és hogy ne feledje küldetésének első pontját. Nincs tér- és időbeli rendszer, mert a finnugor mondás amőbaként változik, térben és időben folyamatosan lebeg. Könyörgöm, írják le, mondják meg térben és időben hogyan zajlott, ha van ilyen elmélet. Magyarországon vannak hivatalos tudósai a régiségi öröklődést annak, nem szeretem az idegen szavakat, archeogenomika, archeogenetika, mindkét néven szokták nevezni. Régiségi alkattannak, nyelvészetnek, régészetnek, történelemnek, de az őstörténetnek nincsenek. Török Tibor azonban jó úton van efelé. Rájött arra, hogy rétegezni kell a térképeket. Gondos munkával kimutatta az európai és ázsiai hunok önazonosságát hordozó magvának egyezését. Pontosan azt igazolta, amit Érdi Miklós régész, amerikai magyar, akinek az imént a térképét mutattam. Török Tibor továbblépésének egy akadálya van. Ösztönösen érzi, hogy több irányból jövő adatokat kell figyelembe vennie, tehát kezd úgy működni, mint az AI. Csak hogy az öröklődéstanon kívüli bemenő adatait nem ellenőrzi, úgy érzi, hogy nincs rá módja, és azok több helyen rosszak. Most pedig elmondom az 5 kérdést. Ezen bevezető után rátérek előadásom lényegére. Tényeket fogok ismertetni. 5 kérdést fogalmazok meg. Kérem szépen a finnugor elmélet képviselőivel, ha találkoznak. Önök ezeket a kérdéseket, ha átgondolják és úgy gondolják, hogy ez megállja a helyét, tegyék föl ezeket a kérdéseket, és várják a válaszokat. Első. Személyes névmásaink. Személyes névmásaink a sémi és indoeurópai nyelvekben is széles körben használatosak. Melyik nyelvben alkotnak kiemelkedően következetes, egységes rendszert? A magyar nyelvben alkotnak. A többi ehhez képest részeket használ belőle.
Második, a villámnyelvcsere. Villámnyelvcserét vitt végbe a medencében Árpád népe 895 és 1055 között a finnugar elmélet szerint. Rögtön jön a mondás, hogy ők azt nem tudják már, lehet, hogy korábban is volt, akkor rögtön mondják azt, hogy nem tudják. Akkor nincsen elmélet, az elmélet onnantól van, hogy térben és időben rögzült. Ami nem rögzült, az még kidolgozásra vár. Legalábbis az én megfogalmazásom szerint elmélet ott van, ahol tér és idő, ez a két alapvető kategória tisztázva van. Ha ilyen nincsen, akkor még gondolkodás van. Ami egyébként nagyon jó dolog. Következő. Villámnyelvcsere, igen. Tehát megvolt 895 és 1055 között. Van ennek párja az utóbbi 2300 évben a pusztai nép földműveseknek vagy átadott így nyelvet, vagy ez valami hungarikum? Ez a második kérdés. A medence nyelve a harmadik. Milyen nyelvet beszéltek a medencében 359 és 895 között a történeti kútfők szerint? Negyedik. A szlávjuk. Miért hagyták ki a szétterjedő szlávok az általuk belakott térség legtermékenyebb táját, a medencét? Ötödik. Ősszavak. Milyen nyelven fogtak foggal, és csináltak kupából kupát? Kik jártak a hódok hídján, és mit borzol a borz? Szeretnék bemutatni pár részletmunkát. Ezek közül az első, amit most a kezemben tartok, a Dunától az Indusig címet viseli, és amit most mondok, az annak kivonata. Én beszéltem már egy-két alkalommal ilyen névmásokról, de nem volt még olyan társasághoz szerencsém, akik felvillanyozódtak volna hosszú, összehasonlító táblázatok alaptól, ezért ezt kivonatosan közlöm. Itt az eredeti papíron, szívesen kiadom, hogyha ebbe valaki esetleg segíteni tud, és megtalálható a Zürichi Magyar Történelmi Egyesületnek a írásai között, Dunától az Indusig, és a nevem szerepel ott, Deák István. A második, amit bemutatnék, az az időrend. Tehát összefoglaltam azt, hogy az, amit képviselek, az időben hogyan fest. A következő 400-as adattömeg, az 5 érzék, amit említettem, mindegyikére szétszálazva, minden időszeletre, térkép részletre ott szerepelnek azok a tények, amelyek ismertek. Megkülönböztetem a tényt és véleményt, vélemények is vannak benne. A véleménynél azt érzem, hogy feltételezi számos ember, hogy így van. Mind a 400 állítás, a tények és vélemények ezen időrendre fűzhetők föl. Az utolsó, ami itt a kezemben van, ez, hogy mikor jött a nyelv a Kárpát-medencébe, ezt többször fogom érinteni. Leginkább azzal kapcsolatban hadakozom, hogy nem volt olyan, hogy a pusztáról jött ide egy társaság, és akkor átadta volna a nyelvét abba az időbe, ami erre rendelkezésre állt a mondjuk egyszeres, kétszeres vagy háromszoros honfoglalás esetén. Még visszább megyünk, akkor ott van Attila. Attila után germánok voltak. Honnan tudja az a szerencsétlen magyar paraszt? Mi? Honnan tudtuk volna, melyik nyelvet kell tanulni? Miért tanuljuk Attiláét, hogyha utána Gepidákét nem tanuljuk? Voltak bent törökök, voltak bent irániak, nem volt egységes nyelvi hatás alatt a Kárpát-medence, ha régebbi idők felé megyünk vissza, és akkor most kapcsolom a lámpát. És folytatom a mondandómat. Személyes névmások. Ez tehát az első kavics. A magyar személyes névmások önmagukban való használata átfogó és következetes rendszert ad. Itt a következőt lehet látni. Az én, amikor rakként szerepel, akkor a N betű a lényeg, M betűvé válik. Ez következetesen így van. Tehát amikor azt mondom, hogy mondom, akkor abba én vagyok az M betű. És ezt a rendszert figyelhetjük meg az én esetében. A te esetében a rag abból D lesz. Ezek az imént bemutatott szabályos hangmegfelelések. Minden úgy fejlődött a nyelvben, hogy először volt az általános,
és fonetikailag hang szempontjából nem tisztázódott még, hogy M vagy N. És utána, ahogy sokat használták, egy idő után specializálódott, és én lettem az én, és a ragban pedig az M betű lettem. És a te lettél a te, és a ragban pedig a D lett. Ezek rokon hangok, és így alakultak ki. Tehát következetes rendszer. Emellett használatuk a világ nyelvei között egyedülállóan. Könnyű megcáfolni ezt az előadást. Mutassák meg azt a nyelvet, amelyik ilyen rendszert használ. Abból, amit mások használnak a mi rendszerünkből. Birtokos névmásokra, például tied, visszaható, igen, tehát világnyelvei között egyedülállóan kiterjed. A birtokos névmásokra, a visszaható névmásokra például t, g, d. Ott a g az a közepe, előtte t az a te, és a végén a d, az pedig a ragban a te. A birtokos személyjelekre ti, ed. Tárgyas igei személyragokra gondol, od. Ennek a rendszernek más és más a magyarhoz képest töredékes elemei a felföld 3000 km sugarú körzetében tűnnek fel, a nyelvészet számára világosan felismerhetően. Az említett terület az Atlanti és Indiai óceán között, a Jeges-tengertől a Szaharáig, az óvilág szíve. A helyzet, hogy a magyarban egész rendszer van, a többi nyelvben pedig töredék, azt mutatja, hogy az átadó nyelv a magyar volt. Miért építene rendszert a magyar? Pont olyat, aminek a töredékei másuk megvannak. Az N és M morhangok használata régiségben fokozatosan vált külön, a magyarban az N az önálló személyes névmás alkotója lett, az M pedig toldalékokba került, mindkettő értelme azonos. A magyar és finn személyes névmás, ja igen, ugye itt volt ez, amit említettem, személyes névmás, birtokos, tehát személyes névmás, erre alapul a többi, birtokos névmás, visszaható névmás, tárgyas igei személyrag. A magyar és finn személyes névmások. A finn személyes névmások én, mina, te, sina, ő, hán, mi, me, ti, te, ők, he. A finn egyes számú igeragozás nem a finn, mina, szina, hán, hanem a magyar személyes névmásokra épül. Többes számú személyragokat pedig ősi módon egyes számúak megkettőzésével fejezik ki. Tehát a finnél ezt látom, hogy nukun, egyébként ez a héber nuhammu, nyugodni, pihenni, ott is ilyesmit jelent, azzal azonos. Nyugodni, ez a finnnél egy ilyen szemantikai mező eltolódással, értelmezési mező eltolódással alakult így, és azt látjuk, hogy én alszom, az nukun. Ez magyarra kicsit átfordítva nuk én. Aztán nuk ut, alszol, tehát nyugszol te, nuk te. Ő alszik, nuku, és úgy tovább. A nukumme az az, hogy én, csak M hangra váltottak, és itt pedig te, mert hogy a többes számot valahogy úgy fejezték ki, hogy te, megkettőzték azt a korábbi egyest. Ez a finn. Következő. Magyar és indoeurópai személyes névmások. A én és te hogyan hangzik? Ír, mé, tu, veszi, mi, ti, magyar, én, te, albán, unő, ti. Ez a te, náluk ti. A komi, me, te, lúvi, ez kisázsiai kihalt nyelv. Amu, tu, lap, mon, ton, kurd, min, tu, perzsa, men, tu, urdu, urdu, mein, tum, hindi, mai, tu. Na azért ez már India, ott ilyen 1,4 milliárd embernél már többen vannak, ezekkel vagyunk akkor nyelvrokonságban. Marathi, mi, tu. Aztán a magyar és sémi személyes névmásokat hasonlítsuk össze, az ivrit, ez a mai Izrael nyelve, ani, ata. Egyiptom, ana és ente. De most itt mutatok egy dolgot, a nyelvészek így dolgoznak, én azt gondolom. Ezt én saját magam állítom, nem tanultam sehol. De itt is van egy en, meg itt is egy an. Tehát itt ezt csak betették. Itt pedig azt látom, hogy aniga, adiga, a szomáliak egy gét tettek hozzá. A magyar alaphoz. Mert hogy ezek ugye elismerten egy nyelvcsaládot alkotnak, mindegyik sémi nyelv.
Ezeket látjuk tehát, a gez, ez Etiópiának a ősi nyelve, ana, anta. Szomáli, ani, ga, adi, ga. Marokkói, ana, nta. Tehát ezek ugyanazokat, a személyes névmásokat használják ebben a ragozásban, mint mi. Arab-finn találkozás a magyaron keresztül. Ír, karcolták én azt gondolom a régi írást itt a finnek térségébe, az araboknál pedig a tábla szerepel ebbe a szóba közvetve, de most nem részletezek. Nézzük a névmásokat. Kirjoit tán, kirjoit át, és kirjoit aa. És itt pedig nektek, nekteb, tekteb, jekteb. Ez az én, te, őnek felel meg. Van egy ősibb rendszer. A sumerbe ez van meg, nem a magyar, egy ősibb. És a finnbe is ezt találjuk meg. A ragoknál a finnben van ni, si, a oromó, ez megint egy etiópiai körüli nyelv, na, si, baszkban, baszk. Ez ugye a másik utóragozó nyelve Európának a finnféléken magyaron kívül, ni, zu, sumer, me, ze, lív, ma, sa, észt, ugyanez, vót, mia, szia, az es meg ezt nem tudom pontosan, hogy van, de nagy eltérés nem lehet. Inkeri, mia, szia, grúz, me, sen, és most figyeljünk. Finn, mina, sina, kazak, kirgiz, men, sen. Tehát itt a török és a finn nyelv, amelyik utóragozó nyelv mind a kettő, a személyes névmásokba találkozik, de a magyar nem ezt követi, hanem egy olyan rendszert, ami később alakult ki, mert a magyar középen volt, és a török is, és a finn is, a peremen volt hozzá képest. Lehetne még részletezni, de azt gondolom, hogy látom, hogy még nem aludtak el, tehát ezt megköszönöm, mert hogy ezek a táblázatok, ezek kevés embert hoznak lázba. Nézzük akkor a villám nyelvcserét. A következő, azt hiszem itt vissza fogok menni a képeimhez. Igen. Villámnyelvcsere. A visszaszorulás ténye. Ezt írja egy finnugor elmélet képviselő. 1,5-2 esztendővel ezelőtt Európa területének mintegy 1/3 lakhatták az uráli nyelveket beszélők. Most ezt Csorba Csaba írta, hogyha esetleg nem igaz ez, hogy ő finnféle elméletet képvisel, akkor én megkérem, én úgy vettem ki az írásaiból, de hogyha ez nem igaz, akkor hivatalosan publikálja ezt, és akkor nyilván ilyen tévedésekben nem fogok esni. Az uráli nyelvek története földrészünkön az utóbbi 2 évezredben, ezt most már én mondom, bocsánat, tehát még egyszer idézem Csorba Csabát. 1,5-2 esztendővel ezelőtt Európa területének mintegy 1/3 lakhatták uráli nyelvet beszélők. Ugye ez a magyar, finn, szamoéd. Innen folytatom a soraimat. Az uráli nyelvek története földrészünkön az utóbbi 2 évezredben meglehetősen szomorú. Európai nyelvtérképünk olyan, mint egy egykor vízzel leöntött asztal, ahol felszáradóban lévő víz már csak foltokban maradt meg. Hát ezek a foltok vagyunk mi. A hasonlatban az asztal Európa északkeleti részét, a víz pedig a finnféle nyelvterületet vagy nyelvterületeket jelenti, mert hogy később ez fölhasadozott. Ezek a nyelvek tehát más nyelvcsaládbeli nyelvekkel találkozván Európában rendszerszerűen visszaszorultak. A nyelvcsaládon belüli nyelvterületek átrendeződése a feltételezett medencei magyar nyelvcsere szempontjából érdektelen, tehát hogy most az egyik finnféle a másik rovására terjedt, és akkor az meg visszaszorult, mondjuk ilyet lehet mutatni, hogy a finn az a lap rovására terjedt, ettől eltekintek. A nyelvcsaládban bármelyik nyelv, ha egyéb nyelvvel találkozott, csak visszaszorulás lett a sorsa. Miért érdekes ez? Azért, mert hát ugye a lív az egyszerűen csak kihalt. Az észt az visszaszorult, a vót visszaszorult, az inkeri visszaszorult, a vepsze visszaszorult, a finn visszaszorult, a karér visszaszorult, a lap visszaszorult, a merja kihalt, a muroma kihalt, mordvin visszaszorult, mari visszaszorult, udmurt visszaszorult, komi visszaszorult, komi permiák visszaszorult, nyenyec visszaszorult. De a magyar
az egy olyan nyelvcserét hajtott végre, ami ennek Eurázsiában nincsen példája. És amikor azzal találkozunk egy mintázatban, hogy valami rendkívüli mértékben nem illik bele, akkor a legelső, ami a kutatóba fölmerül, hát ez akkor nem így történt. Mert vannak valóban összefüggések az őstörténetben. És hogyha az összes, úgy mondjuk, finn-magyar nyelvcsaládból mindig csak visszaszorulás volt, akkor nagyon nem illik bele a képbe az, amit rólunk állítanak, amennyiben ezt az árpádi, vagy bármelyik avar társaságba segítségül hívva nyelvcserét állítanak. Az alábbi mondat a nyelvtörténetre vonatkozik. Mindig gyanús, ha valamelyik nyelv történetében olyan változást vélünk felfedezni, amelyikre másút sehol sincs példa. Következő gondolatom az volt, hogy hogyan tudnám számszerűsíteni ezt a helyzetet. Honnan lehet tudni azt, hogy egy nyelvcsere bekövetkezette vagy sem? Nagyon sok nyelvcserét ismerünk. 12-t alaposan megvizsgáltam, annyi elérhető ebből az eurázsiai térségből, és megvan az, hogy hányan vannak azok. Most persze jön a kérdés, hogy mikor. Hát honnan tudjuk, hogy a honfoglaláskor mennyien voltak? Azt lehet látni, hogy nagy vonalakban, Eurázsiában a népesség mozgások nagy vonalakban egyezően alakultak. Tehát Európának a népessége nőtt, Kínái is nőtt, a közbülső területeken is hasonlót lehet felfedezni. Persze ilyenkor lehet mondani azt, hogy az nem úgy volt, itt akkor senki nem lakott a Kárpát-medencében, nagyon sokan jöttek be, de ez teljesen példanélküli lenne Eurázsiában. Tehát arra hivatkozom, hogy a korábbi időkben is kéz a kézben jártak a népesedési folyamatok. A puszta területén. Az orosz birodalmi népszámlálás az első olyan év, amelyben pontos adatokat ismerünk az egyes népek lélekszámáról. A régebbi adatok azt mutatják, hogy a népmozgalom tágabb térségekben is nagyjából kéz a kézben járt. Egy nyelvcsere erejét az adja meg, hogy hány ember és mennyi idő alatt vette át az új nyelvet. Az erre utaló számot úgy képeztem, hogy az 1897-es beszélők számának, tehát orosz népszámlálás Kínában is már akkor ismertek az adatok, és másutt is, de a puszta nagy részéről ez az első, ezért lehet ezt alapnak tekinteni. Tehát ezek a beszélők számának ezreit elosztottam a nyelvcsere időtartamának évével, amit megismerünk történeti forrásokból. Ezeket lehet vizsgálni. A táblázatban az erő a nyelvcsere erejét jelenti, van tehát egy nyelvátadási idősáv, és van a beszélők száma. Így lehet képezni egy hányadost. És azt lehet látni, hogy ez a feltételezett árpádi honfoglalás esetén olyan kiugróan magas, hogy párja nincsen. A 12 darab nyelvcseréből ez a 12. Itt lehet látni, hogy egy 9-es vonal alatt van mindenki, a magyarra meg kijön 52. De hogyha kétszeres és háromszoros honfoglalást tételeznek föl, mert ugye ez lesz akkor a következő, akkor is még kétszerese a kis-ázsiai töröknek, és megjegyzem azt, hogy Árpád népe, amikor ide bejött, az egy olyan katonailag profi társaság volt, amelyik a réveket, a legfontosabb csomópontokat szállta meg. Olyan volt ez, mint hogyha egy embernek, ugye vannak olyan pontok, ahol elállíthatjuk elsősegélynyújtása a vérzést, hogyha itt megnyomod, akkor nem fog annyira itt spriccelni a vér, ha itt megnyomod, akkor a kezén el lehet elég jól állítani. Na hát ezek egyszerre elállították az egész Kárpát-medencét, azaz, hogy hát megmondták, hogy itt ők az urak mostantól, és mindenki mondta, hogy hát tényleg elég jól csináljátok, ti vagytok az urak, mi is elismerjük. Tehát ők széttelepültek, a törökök nem. A törökök Anatólia belsejében voltak, mindig az volt a mag, és onnan lassan hódították a területüket, de úgy, hogy még az első világháborúban is, ugye 1915-ben írtották ki a 1,5 millió örményt, és a görögök is hasonló sorsra jutottak az előzetés tekintetében. Szóval még akkor is elég sok más maradt. Itt a Kárpát-medencében azt fogjuk látni, nem tagadom azt, hogy itt voltak szlávok. Azt tagadom, hogy ennek létszámban jelentősége lett volna. Nagyon kevés szláv volt azokon a területeken, amelyek nem voltak jól művelhetők, mert a földműves nép azt művelte, ott lakott, oda más nem tudott jönni, mert a medence tele volt. A
Következőnek annyit mondok még, hogy 12 adatolt nyelvcserét vettem itt sorra. Ez le van írva, amit mondok, most a részletekben nem megyek. 2300 évből lehet ilyen példákat összegyűjteni. És a többi 11-től végletesen eltér a magyar. Kétszeres, háromszoros honfoglalás feltételezése esetén is. Véleményem szerint erre a jelenségre utal a magyarokkal kapcsolatban az, amit Sudár Balázs és McCartney állít. Ez egy angol ember, aki írta honfoglalásról egy könyvet. Olvasom az idézeteket. Kovács Gergő foglalja össze, és egy sorban idézi Sudár Balázs gondolatait. Tehát a honfoglalók története a többi sztyeppei nép történetére hasonlít, mondja Sudár Balázs, de egyedülálló dolog, hogy itt áll a nyelvünk Európa közepén egy teljesen idegen nyelvi közegben. És akkor innen már nem idézi Kovács Gergő, hanem összefoglalja. A magyar nyelv egy lakott területen meg tudta őrizni pozícióit, sőt bővíteni is tudta. Ez kivételes a sztyeppe történetben. Szerinte azonban, mármint Sudár úr szerint, ez nem a magyar nyelv különlegességét jelzi, hanem nem tudásunkkal lehet összefüggésben. Nem tudjuk azt, hogyan történt. Ebben az idézetben van egy furcsa szó, hogy a lakott terület. Hát én nem tudom, Húsvét-szigetek vagy Hawaii kivételével minden lakott volt már a honfoglalás idején, tehát itt bizonyára ezt sűrűn lakottnak kell értelmeznünk, mert máshogy nincs különösebb értelme ennek a idézetnek. Legalább 1 millió éve lakott a medence, ugye a királyházi Szakóca akkori, és Árpád népének érkezésekor is, akkor már lényegében az egész föld az volt, a jégmezők és néhány szélsőségesen félreeső kis sziget kivételével. Mondjuk a Falkland-szigeteket azt nem népesítették be, de az összes többit igen. És ez a különleges. McCartney megállapítása a magyarokra vonatkozóan, amelyet így hangzik, eredetük és korai vándorlásuk már régóta zavarba ejtette a tudósokat. Ez a legsötétebb történelmi rejtélyek egyike. Ezt írta ez az angol. Na most nézzük akkor a medence nyelvét. A következőnek az írott források tükrében, és Mende Balázs úrnak ellentmondva egy kicsit beljebb szeretnék menni 700-nál. A első gondolat ezzel kapcsolatban még egy bevezetés lesz. Kicserélt nyelvet legközelebbi vér szerinti rokonaink a környező népek, lengyelek, ukránok, osztrákok, akik itt vannak, ők a vérrokonaink. Tehát az ős történet valahogy akkor arról kell, hogy szóljon, hogy vagyok én egy lengyelnek a testvére. Polák Weigert, Bratánki, de akkor ezek szerint vér szerint is. Na nézzük. Ez a helyzet azt sugallja, hogy vagy ők, vagy mi nyelvet cseréltünk. Vér szerint rokonok vagyunk, nyelv szempontjából nem. Ha a magyar nyelv ősnyelv, akkor nem mi cseréltünk nyelvet. Itt azt látjuk, hogy Európa hogyan népesedett be, ez az úgynevezett vonaldíszes kerámiának a térsége, ez Európának a törzse. Én azt gondolom, hogy olyan szavakat, mint ház, meg víz, ezt nem kell filmből átvenni a kotából a magyar házat, akkor a német, meg az angol, a hauszal, az a mi van, meg a Wasserrel mi van. Itt van mellettünk. A következő, visszatérek ehhez a térképhez. Itt található a dravida két tömb, ez a Brahui, ez egy olyan picike folt, mint ami mi vagyunk Európának a térképén. Az bennük az érdekes, hogy nem hasonlítanak ezekhez a déliekhez, hanem a környezetükhöz hasonlítanak, pont olyanok, mint mi. És a magyaroknál is azt látjuk, hogy valami elvágta ezt a kapcsolatot. Ezek voltak az indoeurópai nyelvek. Itt ezek voltak az indoeurópai nyelvek. Ugye itt ez árja nyelv volt, itt pedig indogermán. És maradvány nyelv a magyar. A Kárpátoknak a gyűrűjében egy egykor jóval nagyobb területnek a nyelvi maradványai vagyunk. A Brahuit a kutatók egy része maradványnyelvnek tartja, mások szerint pedig Krisztus után 1000 körül vándoroltak be Közép-Indiából. Ennek azonban ellene mond, hogy vér szerint közeli rokonaik a közelükben élő indo-iráni nyelvű beludzsok, és a távoliak pedig a dravidák. A finnekkel mi se vagyunk nyelvrokonságban. Ős történetet nem mondjanak a finnekkel kapcsolatban,
Csak hogyha nagyon-nagyon ősi leszármazásról van szó, utóbbi 5000 évre nem nagyon van ilyen, azért, mert az ősöm az a vér szerinti ősöm. Az én ősöm az édesapám, és az édesanyám, és a felmenőim, és ez megtévesztő, hogyha a finnekre így hivatkoznak. Tehát nyelvtörténetben választ kell adni erre a kérdésre, de az őstörténetben tudjuk, hogy közeli kapcsolatunk, nincs egy portugál közelebbi vérrokonunk, mint egy finn. Ugyanaz a helyzet tehát, bevándorlásnak tehát ez ellentmond, jó, ugyanaz a helyzet tehát, mint a magyarok és finnfélék esetében. Köszönöm. Na nézzük. A bemenő hibás adatok mintapéldája, itt Török Tibornak is címzem ezt a pár szót, példája. Beszélhette-e nagyobb embercsoport a magyar nyelvet a Kárpát-medencében a honfoglalás előtt? Ennek megválaszolására egyszerűen nincsenek forrásaink. Sudár Balázs történész. A történeti kútfők tanúsága 5 tanú különböző érdekkörökből. Lesz közöttük karoling, latin, görög, egy iszlám, szultán számára író tolmács. Ezek nem mondhatják ugyanazt, közös érdekből. Vagy van valami ilyen szuper összeesküvés? Hogy lehet magyarázni a következőket? Ezeket mondom. Az első, 359-ben Ammianus Marcellinus egy kifejezetten szavahihető történész. Sokszor unalmasnak mondják, mert nagyon pontosan rögzített mindent. Azt mondja, hogy 359-ben Acuminácumnál, vagy Zalánkemén, vagy Aquincum. Én szerintem ez az utóbbi. Jött a császár, és beszélt az itteni népeknek, a Duna túloldali emberek valahogy oda mentek, és akkor valamiről szó volt, és akkor ő mondta, hogy engedelmes alatvalóink lesztek, ugye? És akkor dühékbe csizmát odavágták, és marha-marha. Itt szerepel a szövegben, marha-marha. Kiáltással fogadták őt. Itt van Ammianus Marcellinus, pontos és hűséges kalauz korának történetét anélkül alkotta meg, hogy engedett volna azoknak az előítéleteknek és szenvedélyeknek, amelyek általában egy kortárs gondolkodását befolyásolják. Tehát ez az álma egy történésznek, egy ilyen történetíró. Akkor szerepel itt a marha szó. Hát ez ugye bajor jövevény szó, de az a latinból jött, és akkor ott pedig ilyen kereskedelmet jelent, és ugye a marketing, meg a merkantilizmus, ugye merkantilizmus, hogy kereskedünk, és akkor fölhalmozzuk az aranyat az országba, mert többet adunk el külföldre, mint amennyit veszünk tőlük, és akkor itt lesz a sok arany. A merkantilizmus, marketing, ezt mindenki ismeri. Tehát ezek a magyar marha szónak ennek a gyöke a forrása. Mert ugye a kereskedelem szó, az a mark, ez jött volna ide a marha formájában. Hát az a helyzet, ezt nem beszéltük meg. Te Dávid, mondd meg nekem, hogy szerinted melyik volt hamarabb, melyik szó, a marhával való kereskedelem, vagy a marha? Jól mondtad. Az alapelv, amit sértenek ilyenkor, az konkrét volt hamarabb. Igaz, hogy a marhával kereskedtek, és hogy a marhából jött a kereskedelem, mert volt neki sok becses marhája, ezt a Toldi Györgyről írja Arany, és a marha az értékmérő volt, és a magyar marhából átment a kereskedelemnek a szava, és nem fordítva. Tehát ugye ez a kifogás rögtön, hogy hát ez nem lehet ez a szó magyar, akkor nem mondhattak ilyet, mert amúgy is ez egy ilyen átvett szó. Hát nem. Toldi György nagyúr volt, sok becses marhája, kincse volt, temérdek, s arra büszke mája, merkantilizmus. Jó, következő. Sorolom őket. A következő Mahmud Tergyumán Attila népe és a földnépe érti egymást. Attillus bejön ide, kibontja a zászlait, és akkor nézi, hogy csodálkozó, hogy hát értik a föld népének a nyelvét. Hú, kellene nekünk jobb ország. Itt maradunk, itt rendezkedünk be, úgy is csinálta. Le van írva. Az más kérdés, hogy ezt a Tárihi Ungurus,
vagy Üngürűsz, mindegy, hogy én Üngürűsznek jobban szeretem ejteni, csak hogy ne legyen a tévedésnek a hibája feltétlenül felróva. Szóval ebbe az írásba ez szerepel. Ez magyar őstörténettel foglalkozik. Hányatos sorsa volt ennek az írásnak? A második forrás volt ez, a harmadik. Malalasz és Meandrosz, bizánci történetírók, kétszer külön leírják, hogy a konstantinápolyi követek, akik mennek Baján népe, meg akik Szirmiumot ostromolják, aztán meg el is foglalják, de egyezkedés megy. Mindkét esetben ugyanaz a tolmács csoport tolmácsolt, mint Attiláéknál. Tehát a bizánciaknak volt egy ilyen kis kontingense, akit megőriztek, hogy majd ezek a pusztai népekkel próbálunk szót érteni, ott laktak Bizáncban, őrizték a nyelvüket, tolmácsnak használták fel ugyanazokat. Hivatkoznak erre, hogy Attila népe ugyanazt a nyelvet beszélte, mint Baján népe, mert ez az igazság. És Attila népe értette a föld népének a nyelvét. Következő. Tehát Malalasz Meandrosz. Malalasz 558, Meandrosz 582, ez utóbbi a Száva Szentdemeter. A következő, egy Nagy Károly oklevélben szerepel a Sárvár. Na most itt akkor jön az, hogy a szó az, hogy is van, valami török eredetű, ez a sár, és a csuvasban van meg így körülbelül, hogy sár, és akkor utána a többi török nyelvben száz, mert hogy az ökűz szóvégi R az így változik meg, tehát ez tényleg szabályos hangmegfelelés, és akkor onnan vettük át ezt a szót, tehát Sárvárnak a léte az nem igazolja azt, hogy akkor a magyar itt lett volna, de azért szeretném azt megjegyezni, hogy a soil, ezt hát ilyen természettudománnyal foglalkozó emberek ismerik ezt a szót, mert ez a talajt jelenti. És hát itt azt írják, hogy ez a soil, ez sarat jelent a több jelentés között. Tehát azt látjuk, hogy ez a sár szó, ez ott valahol a óangolban megvan, meg a tatároknál, meg mongoloknál megvan, mongol, és akkor középen mi meg itt vagyunk ezzel a sár szóval. Szóval az a Sárvár az magyar szó. A következő, Gyula barát, ugye itt véget ért a korai forrás, és akkor most jön az, hogy Gyula barát meg megnézte, hogy Árpád népének a maradékai magyarul beszéltek, ebből az is következik, hogy akkor Árpád népe is magyarul beszélt. Tehát a föld népe, Attila népe, Baján népe, Árpád népe az azonos nyelvet beszélt az írott források szerint. A következőnek a szláv lyukról beszélek. Dr. Kubasek János nagyon fontos dolgot tett le a nemzet asztalára. Föltárta az úgynevezett vörös térkép, a Kárt Rúzsnak a történetét, és gróf Teleki Pál, kiváló földrajztudós és térképész is egyben, 1918 novemberében a Páduai egyezményt megkötötték, vagy tűzszünetet, fegyverszünet. 4-én, 5-én hatályba lépett, és ugye mindenki tudta, hogy itt most nagyon súlyos fellegek vannak körülöttünk, Teleki érezte, hogy itt ő neki valamit kellene tenni ez ügyben. És rájött arra, ami a magyar őstörténetnek is az egyik kulcskérdése, az a népsűrűség. És gondolkozott ezen, nézte Erdélynek a térképét, hogy ott a román, hogy milyen nagy foltokat rajzolnak ezek fogarasi havasok, Retyezát, és akkor beszélt egy báron Ocsa Ferenc nevű kalandorral, aki meg jól ismerte a hegyek népét, Albániát is, és tudta azt, hogy mekkora hegyekben a népsűrűség. És mondta az adatokat Telekinek, aki megszerkesztette a vörös térképet. És ez tükrözi a mi igazságunkat. Húzzanak határ, de hát itt ezt kerítsék be. Ebbe egyezkedjünk, hogy most akkor mi hol legyen, mert hogy ez a lélekszámnak megfelelő térkép. A őstörténetünknek ez a kulcskérdése ebben a pontban legalábbis. Így állunk most 2020-as években. Dr. Kubasek János nagyon aprólékos és nagyon hasznos munkával kimutatta azt, hogy ez a helyzet, ez hogyan festett 1700, ha jól emlékszem, 89-ben. És így festett,
1784-ben így álltunk. De 1495-ben pedig így. Tehát lehet látni, hogy a török az ennyit tett. Így zsugorodott össze a magyar nyelvterület. De ilyen volt korábban. 1495. Dr. Kubasek János. 1450 körül, na menj arrébb, így mutatja a történelmi atlasz. És jól mutatja, itt élnek a magyarok. És a Kniezsa térkép egy szláv származású kiváló tudós, szerintem sok helynév van, amit szívesen megvizsgálnék, hogy azt lehet-e esetleg másképp gondolni, de most ezt nem vitatkozom vele, használom az adatot, Kniezsa térkép. Ennek is a piros rész az, ami a magyar, hát ez elég jó megfelel neki. Nem azt mondom, hogy ugyanaz. De hogyha valaki ismeri a térképeket, és foglalkozik ilyen tudománya, éghajlattan, gazdaságföld, nincs két ugyanolyan térkép. A lényeget kell látni, és mindjárt mondom, hogy mi a lényeg. Itt tetszik látni azt, 1050-ben ez a helyzet Kniezsa szerint. De van egy Bielobrdo kultúra, ezt borzalmas, hogy így nevezzük, de hát mindegy, ez a kultúra az, ami a bejövő honfoglalóknak a úgymond feloldódása után itt jelentkezik, ezen a területen. Nem hiszem, hogy nagyon pontos lenne, de azért így a foltot jegyezzük meg. Ez meg a késői javarszállás terület. Ez meg a korai javarszállás terület. Nincsenek óriási különbségek, itt pedig azt lehet látni, hogy a szláv testvérek kezdenek körbefolyni bennünket, 600 körül járunk, de ide nyilván nem jönnek be, hát itt vannak avarz, tehát itt vannak valami avarok, akik ugye nyom nélkül tűltek el. Itt pedig a Szarmata sáncot látjuk, ennek a vonala meglehetősen jól illeszkedik ezekhez a korábbi adatokhoz. Képzeljük magunkat a szláv testvéreink helyébe. Én nekem meggyőződésem, hogy ezeket a hunok szabadították föl. Korábban germánok ültek a nyakukon, elhesegették innen a hunok őket, felszabadult egy köznép, és ők köszönik szépen, nagyon jó megvoltak urak nélkül egy jó darabig, és elindultak, és ugye kerestek földet. Mit keres egy ember, aki földművelésből, tisztességes kétkezi munkával enni ad a családjának? Rá vannak bízva a gyerekei, a porontjai. Hát termőföldet keres, semmi egyebet, nem fontos neki más. Enni akar adni a rábízottaknak. És ezek a szlávok, ezek kihagyják ezt a középső részt, 1 millió négyzetkilométert benépesítenek, az 1 millió négyzetkilométerből sehol nincsen olyan adottságú terület, mint ez a középső rész, amit állítólag akkor kihagynak. Tényleg kihagyták, de azért, mert itt voltak a magyarok. A szlávokról tudjuk azt, hogy felszorították a aromón, isztromán, makedoromán, többféle elnevezés van, cincár, akik mind a mai románnak ősi változatait beszélik, és megtalálhatók az Isztriától a Pindosz hegységig, a Dardanellák térségében is. Hát ezen a területen ma szlávokat látunk, ők fölkerültek a hegyekbe. Ők voltak itt korábban. És a szlávok tehát valóban ezt csinálták, kiszorították őket a jobb helyekről. És ezzel az összetartó köznépi erővel megszerezték a területet, átadták a nyelvüket a többieknek, és most szeretném azt bemutatni, hogy mi is ez a terület, ami körül itt forgott a mondandó. Rónai György, Közép-Európa Atlasz, Teleki Pál vezetésével készült el ez a csodálatos mű. Ebben találunk képet a Kárpát-medencének a gabona termeléséről, és olyan szempontból mutatja ezt, hogy hol van gabona fölösleg. Hát itt van gabona fölösleg. És mindenütt másútt a peremen gabona hiány volt, legalábbis amikor ez a térkép elkészült, akkor ez volt a helyzet. Most már olyan mezőgazdasági technika van, hogy állandóan emlékeztetnünk kell arra magunkat, hogy ez ma van, régen ez nem így volt. Régen ezen a peremvidéken, ha sokan lettek volna, akkor éhen haltak volna. És itt látszik az, amit gabonakamrának neveznek. Frissnyák Sándornak a művéből vettem ezt az ábrát. Ez egy átlagolt görbe, tehát mindig mozaikok vannak a valóságban, de körülbelül ez ragadható meg, itt van gabona fölösleg. Ez a jó föld, és itt éltek a magyarok. Ahol nem volt bükkös, itt a sötét narancsszínű a bükkös. A bükkösre nem volt mezőgazdasági technológia. Nem volt még nehézeke, és nem tudták a bükkösnek a földjét használni.
Tehát a bükkös az alapvetően gyakorlatilag lakatlan volt. Nem mondom, hogy nem éltek ott szénégetők, meg hogy nem lehetett szarvasra vadászni, mert biztos lehetett, és biztos, hogy volt egy-két foltocska, amin próbáltak földet művelni, talán sikerült is. De hogy elhanyagolható volt a gabonakamrához képest, az biztos. És mindig ebben a régi időkben azon kell gondolkodnunk, mit ettek. És azt tették, amit a föld adott, és mitől féltek? Az éhínségtől féltek. És nincsen olyan szláv testvérünk, amelyik kihagyta volna a termékeny talajt, hogyha a családjának ezt adhatta volna, ha ezt meg lehetett volna tenni. Legelőször szerepelt az előadásomban, nem olyan nagy jelentőségű, de ugye a porszuk szóból származik a borz, ezt mondják a etimológiai szótárnak a szócikk szerkesztői, vagy szócikk szerkesztője. Nem, a borz, olvastam róla, hogy kétszer akkorára borzolja a szőrét, amikor megijesztik. Ez itt éppen egy amerikai borz, erről találtam képet, de az európai borzról olvastam ezt, tehát a borz az borzol. Azért borz, és a továbbiakban pedig pár ősszót szeretnék ismertetni, ezek közül kettőt, ezt súlyos érvnek érzek, és ezért mondom, hogy ezt kérem szépen kérdezzék meg, hogy ez vajon hogy van. Mert hogy a régészeti adatok alapján tudom bizonyítani meggyőződésem szerint, hogy a magyar nyelv az ősnyelv, és a következő módon. Szóval nagyon régi időkre visszamenve, nézzük, úgy 4,2 millió éve vérszerinti őseink nagymacskák rendszerszerű zsákmányai voltak. Emberevő vadászkedve ezeknek a nagymacskáknak egyre inkább csökkent, mert őseink megtanulták kővel és bottal, de még inkább az összefogás erejével a horda együtt megvédeni magukat. Sőt, néhány nagymacska faj kipusztításában is részük volt. Felvergődtünk tehát a tápláléklánc csúcsára. Amikor mondják, hogy az ember vadászott, hát aznak vetélytársa egy kartfogú tigris, vagy annak hasonlói párducok. Az ezt megelőző ősrégi nehéz időkből fennmaradtak olyan koponyák, amelyek szemürege be van törve, nyakszintjén pedig ott van két olyan mélyedés, amelybe az akkor és ott élő nagymacska alsó szemfoga pontosan beleillik. Nem ugyanaz a koponya, de van olyan, aminek a szemüregét tudom mutatni, és van olyan, aminek itt a tarkóján van harapás. Ennek a koponyának nem ismerem a szemüregét, szeretném ismerni. Azonban ezt a képet, ezt kérem, hogy jegyezzék meg. Mert itt látszik, hogy miért szemfog a fog. Hát a szemem alatt van, mindegyik fogam a szemem alatt van, ezért szemfog. Mert a szemem ment be ez a fog. És először annak a szörnynek volt a foga, a szemfoga, mert az én ember testvéreimet láttam, hogy a szemén átdöfi a fogát. Ha már megfogta, akkor vitte is ennek segítségével. Tehát pontosan beleillik a nagymacska foga a szemüregbe és a hátsóként pontba. Ezek a jelenségek arra utalnak, hogy a szemfog eredetileg nem emberi szemfogat jelentett, hanem azon borzalmas nagymacska foga volt az, amely úgy ejtette el az emberféle zsákmányt, hogy felső szemfoga a szemgolyót döfte át, majd beszakította a szemüreget, az alsó pedig a nyakszirtjénél ragadta meg ősünket. És ha már megvolt ez a halálos és biztos fogás, sokszor el is vitte az emberi prédát, miután sikerült a hordából kiragadnia. A mai leopárdok ma is ezt teszik. Fogukkal fogva rendszeresen felviszik a zsákmányt a fára. Szemfog azonban más nyelvekben is előfordul, de csak a magyar fog a foggal. Felegyenesedett ember főági utóda 1 millió éve, mások szerint csak 800 000 éve megjelenő heidelbergi ember volt, ennek oldalági utóda a főágról 600 000 éve elkülönült neandervölgyi ember, kismértékben ezután keveredtek a mai emberrel, 28 000 éve meg kihaltak. Itt Európában ők éltek sokáig. Mindkét ősi embercsoport úgy vágta a húst, hogy egyik végét egyik kezével, a másikat pedig fogával fogta. Tehát nem lehet vitatkozni rajta, mert ott vannak a metszőfogon és a szemfogon a vágás nyomok. Fogta a fogával a húst. Magyar nyelvben, mint a neandervölgyi ember, mint a heidelbergi ember. Más nyelvben
nem fog foggal az ember. Az esemény régészeti bizonyítéka az, hogy ezen emberek metsző és szemfogain olyan koba-penge karcolás nyomok vannak, amelyek pontosan ilyen mozdulatok során jöttek létre. Ugye erre mondják, hogy akkor ez egy igen évszó, ez a fog. Ugye annyira ősi nyelv a magyar, hogy nincs sok értelme ezeknek a szófajoknak az ősi időkben. Egy valóság volt, hogy így fogta, szorította össze, hát azért fog. Némely elmélet szerint kezdeti stádiumban az emberi nyelv általában ilyen szavakból tevődött össze, és az ige és névszó között nem volt alaki különbség, állapítja meg az ilyen vastag nyelvészeti könyv. Igen. Az etimológiai szótár közli a fogige és külön a fog névszó obi mansi hanti megfelelőit, amelyek között a mansi pug, a hanti meg pönk, ezek meglehetősen hasonlóak egymáshoz, mármint csak azért, mert ez a PF, ez a tipikus finnféle magyar szabályos hangmegfelelés. Magyar nyelvben azonban teljes egység van, nem pedig pönk meg pug. Ennek régészeti magyarázata is ismert, mint a régiségi és mai nagymacskák, mind pedig az ember tevékenysége a húsvágás és bőr kikészítés esetében. Időt nézek, utolsót fogom mondani, hát még sokat szeretnék beszélni, de most látom a korlátaimat itt a mutatónál. Egy dolgot még szeretnék elmondani, és ez a kupa. A kupával kapcsolatban először arról fogok beszélni, hogy a kupa az ez az egész. Van itt egy ilyen kupa, amit jól lehet kopogtatni, máshogy nem is tudok ilyen jól, de most nem erre akarok kiukadni, hanem hogy ebbe benne van a koponya. És ha kupán vágnak, akkor itt a koponyámat is védi ez a csont, és azt is lehet mondani, hogy nagy fej vagy bírom a búrádat, ezt metonimiának nevezik, amikor részt helyett megnevezzük, vagy egész helyett a részt nevezzük meg. Ugye ezért góbé valaki nagy fej, vagy a kis kópé, kisfej, a gubó, az egy ilyen valami, amiben benne is lehet a dolog, és a kabak termés is ilyen, amiben megint belül is ott van a tök mondjuk, tök, ugye ez a fej. És ebből magyar szavakat fogok sorolni, hogy kimutassam azt, hogy ez a szóbokor a magyarban rendkívül terebélyes. Rendkívül terebélyes. Ugyanazon képi gyökere van az egésznek, mert ahogy Varga Csaba mondta, a kőkor szava az a kép. Ők képeket láttak, azhoz kapcsolódtak a hangalakok. Tehát valamit nézünk, ami ilyen gömbszerű, gubacs, káposzta, mákos guba. Ha ez csak úgy félig van meg, mert ugye a koponyának is egy része az, ami olyan jó, ugye arckoponya az nem, olyan jó kerek, akkor itt van a kiemelkedő valami, a kebel, a kupac. Pannonhalmi diák voltam, úgy neveztük azt a hegyet, hogy kupac. Ezt most így írják le, kupac. De az érdekes, hogy az arabban meg kubba. Ez a kupaciak ugyanazt a sémiszót használják. Akkor a következő. Itt van a koponya, itt a körül lévő részre vonatkozik a kép, a káprázat pedig akkor van, amikor rázzák a kápot. Tehát ezt ugye erős ütés éri, akkor utána az ember így káprázódik, és ez a gubó, amennyiben csak a tokot nézzük. De az is lehet, hogy ez kupa, mert ebből csináltak kupát, ez mindjárt jön a régészet, ugye a koponyából kupát, ez fönnmaradt a pusztán sokáig, ez a elég vad szokás, és a kobak pedig az, amikor ugyanez a forma így helyezkedik el, hát ezeket szeretném sorba mutatni. Itt van a kupa, és akkor itt van a góbé, és itt van a kópé, és itt van a már gubó, és itt van a nem tudom, selyemhernyó gubó lesz, aztán itt van a kapszula, ez a G, B, K, P hangok cserélődésével ugyanaz a valóság. Így különöltek el. Aztán itt van a kabak termés, ezért törökül ez kavuk, aztán itt látjuk a gubacsot a gömbszerű dolgoknál. Ugye, és itt van a göb, ez a pajzsmirigyben lévő göb. Aztán itt van a mákos guba, ez már egy kicsit ilyen alaktalanná vált, de hát ez is egy ilyen kis göb, és akkor utána jön a káposzta, és
most ezzel az ilyen teli göböknek vége szakad. Bocsánat, vissza akartam menni ide. És most jöjjön az, aminek a fele van meg, hát ez a kebel. Aztán ilyen a kupac, meg a kupac Pannonhalma hegye, és van olyan, aminek a külseje van meg egybe, koponya, a káp, amit ha rázunk, akkor jön a káprázat. Ennek a szónak nem látom az etimológiát sehol, én ezt javaslom, nem tudok rá semmi értelmes dolgot mondani, hogy a káprázat az honnan jön. Innen van a kapucni és a kupa. A kupa az alulról kupa, ilyen a kupacs. Ugye a kupa meg a kupacs, ezek tök ugyanazok a dolgok, hát ebbe van benne a magtermés, ebbe pedig az ital, és az emberi fejből készítették az első kupát, ezt mindjárt régészetileg bizonyítom. 2012 MTI írja le. Itt pedig látunk egy kobakot, itt a Vaterán árulják így, hogy hát ez a kobak. Hát ezt értjük magyarul, ha magyarul értjük, akkor ez egy magyar szó. Itt a guba, ami ugye fölülről burkolja az embert így képletesen, itt a kaptár, és itt a koboz, ami szintén ezt a félkörös valamit mutatja, és itt a kápolna, és a utolsó az lesz, hogy olvasok. Egy pillanat. Ja, a kupa, etimológiai szótár. Olasz, közelebbről észak-olasz jövevényszó, vesd össze észak-olasz koppa, fatál, kópa, bögre, fakupa, és így tovább. Koponya. Valószínűleg déli-szláv jövevényszó, bolgár nyelvjárási kopanya, kerek, fatál. Ugye az észak-olasz is fatál volt, meg ez is fatál. Tehát így a magyar nyelvterületnek a szélein megjelent egy fatál, amit elkezdtek ilyen koponya, meg kopa, kupa-szerű szavakkal illetni. Jó, tehát ezt a fatálat építkezéseken használták, mész és sárhordó, desztka, teknő volt az etimológiai szótár szerint, meg még pár ehhez hasonló. Na akkor, előzetes. Nem csak Fidzsi-szigeteken, Tibetben, hanem a Csendes-óceáni szigetvilág más részein, hanem Európában, a brit szigeteken is kupaként használták az emberi koponyákat az őskorban. Cím. Ez volt az előzetes összefoglalás. Bocsánat, mondom a forrást. Tehát MTI 2011. február 18. Britanniában is kupaként használták a koponyákat az őskorban, írja az MTI, ezt olvasom föl. Brit tudósok Sylvia Bello kutató vezetésével jelentették be, hogy 3 olyan emberi koponyát találtak, amelyeket a sziget lakói a jégkorszak idején ivó kupaként használtak. Tudósok régóta folytatnak ásatásokat a Cheddar szurdokban, Egyesült Királyság legnagyobb szurdoka, 3 Gellért hegy van így függőlegesen, megkapó természeti jelenség, Bristol mellett található Gog barlang környékén, 14.700 éves Krisztus előtt, tehát 12.700. Krisztus előtt 12.700-ból régészeti lelet, kupaként használták a koponyát. Most egy utolsó képet mutatok, nem térek ki másra az idő miatt. Kubba szakra. Kubba, ez a kupola, a szakra, ez a szikla. Ez az a szikla, amelyik a hagyomány szerint az a szikla volt, ahol Ábrahám Izsák feláldozására készen állt, és akkor szerencsére ezt nem kellett bemutatni, megérezte, hogy az Isten ezt nem kéri tőle. Ez az a szikla, amelyiken fölépült az első templom Salamon idejében, Jeruzsálemben. Ez az a templom, ahol utána fölépült a második templom, ugye a babiloniai fogság után, még az 500-as években, utána Heródes egy nagy előcsarnokot épített elé, Jézus is járt ebben a templomban, és a siratófalként maradt meg. Utána lerombolták a többi részét, az a fal megmaradt izraelita testvéreinknek a szent helye, és az iszlám számára is szent az a szikla, mert hogy Mohamedet Allah onnan ragadta el, és jutott el a mennyországba, és utána leírta a látomásait. Kubba, kupa, kupola, az szakra, ez pedig a szikla. Szikla szavunk. Köszönöm szépen a figyelmet.